Kellemes napot kívánok mindenkinek! Ez az Andrew City Live szokásos hétfői tartalma, a City Skylines 2, ahol most Shorehavenben fogom megmutatni a Bridges and Ports-os zárótartalmakat, vagyis mindent, amit eddig még nem láthattatok itt a csatornán a Bridges and Ports-os újdonságokból. A mai alkalommal tehát ebben a holland csatornavárosban fogunk építkezni. A forgalomkezelése érdekében hatalmas város alatti alagutat hozok létre, valamint új típusú hidakat is ki fogunk próbálni. A kiegészítő parkjainak, illetve az ingyenesen elérhető óvárosi épületeknek a felhasználásával pedig egy igazi vidámpark jellegű szigetet alakítunk ki Shorehaven lakóinak, amit nem csak biciklivel, de akár kompal is meg tudnak majd közelíteni, így teljessé téve a Bridges and Ports DLC tartalmainak bemutatását. Kezdjünk is neki egy hideg időben az építkezésnek abban a városban, ahol a telet és a havat csak hírből ismerik. A mai alkalommal, tehát akkor az lenne a feladatunk, hogy megnézzük még azokat a Bridges and Ports-os tartalmakat, amelyek hátra maradtak, valamint természetesen ebben a városban is kell majd rendet csinálni a közlekedés szempontjából mindenképpen. Itt abban a szerencsés helyzetben vagyok, hogy majdnem mindenre mutatkozik kereslet, ez nem mindegyik városomról elmondható, mostanság szerintem megint bekavart valamit a legutóbbi frissítés, viszont akkor kezdjünk el tovább terjeszkedni, és közben pedig ki is világosítok, mert azért így mégiscsak jobban élvezhető a látvány, és jobban lehet látni, hogy mik a főbb problémák. A forgalom az, amivel nem tudunk mit kezdeni egyelőre, de meg fogjuk ezt oldani. Ebben azért némiképpen a biciklik is fognak segíteni, hogy itt kevesebb autó parkoljon. Bicikliket már raktam le itt ebben a városban, hiszen ez az a város, amely visszatérő eleme a mostanság a csatornán egyre gyakrabban látott streameknek, és ezen szokásomat most már szeretném is megtartani, meg azt is, hogy megpróbálok normális városokat építeni, te jó Isten, hogy ez hogy nézett ki. Próbáljuk meg legalább így ezt betolni, és akkor ide még akár épületek is kerülhetnek, vagy akár be lehet fásítani, ez tulajdonképpen már teljesen mindegy. Shorehaven egyébként abból a szempontból is egy nagyon hálás város, hogy itt lényegében nincsen tél. Most is 7 fok a hőmérséklet, pedig január van, úgyhogy itt nem nagyon fogunk látni havat. Ez alapvetően egy holland stílusú város, tehát holland épületeket építek föl. A holland épületcsomagban ez az 5 fajta épület található, mindegyik rezidentál, és itt ebben a csomagban még nincsen mixed housing sem, tehát mindenképpen, hogyha commercialokat akarunk építeni, akkor azt valamivel ki kell egészíteni. Jól működnek a holland épületekhez szerintem a waterfront házak, illetve akár a kelet-európai épületek is, valamint esetleg meg lehet próbálni az észak-amerikai épületeket is, hiszen ez a barnás színvilág, ez a barnás-vöröses színvilág azért jól illeszkedik a holland épületekhez. A holland csomagot egyébként tényleg ajánlom letölteni, ingyenesen letölthető mindenki számára, és nagyon jó épületeket tartalmaz. Sokfajta költséghatékony épületet is, például olcsó kollégiumot, fele annyiba kerül, mint a többi kollégium, de az egyetem sem túlságosan drága, és ezen kívül pedig tartalmaz, amit csak most vettem észre, egy mega nagy vasútállomást, amit akkor fogunk tudni kioldani, hogyha építünk vasutat, és szerintem ez is el fog jönni hamarosan.
Valamint az a tervem, hogy fokozatosan terjesztem ki ezeket a csatornákat, hogy az egész várost átszőjék. Próbálom azt is, hogy át lehessen vezetni alatta a hajóutat is. Viszont, hogyha hajóutat akarunk átvezetni, akkor ezt, és ezt a korábbiakban már mutattam, úgy célszerű megtennünk, hogy előbb átvezetjük a hajóutat, és akkor utána lehet hidat építeni. A Medium Seaway az már nem fog elférni, úgyhogy maradunk a Narrownál. Ez is eléggé bajosan, és többször kisjelzi, hogy no water, itt is megmakacsolja magát a fizika, illetve a biológia alapvető törvényszerűsége. Ezt a City Skylines-os játékoknál már megszokhattuk, tehát ezt csak úgy fogjuk tudni megcsinálni, hogyha még jobban kiszélesítjük ezt a csatornát. És akkor így szépen lassan, fontolva, haladva lehet elérni a célunkat. Ennél ugye van egy még szűkebb vízifolyosó, az a Ferrynek a vízifolyosója. Ez a Narrow Boatway, ez fele akkora körülbelül, mint a Narrow Seaway. Mind a kettő használható a ferrykhez, a Narrow Seaway az viszont csak a hajókhoz. Anyám, ez is hogy bekötött. Itt lehet, hogy kell majd építeni egy stacked roadot. El kell takarítani a fákat. Emiatt macerás igazából egyébként csak a csatornavárosnak az építése. Megvárjuk, míg a víz levonul, és akkor most már össze is tudjuk kötni. Ez egyszer. És megnézem, hogy mik a lehetőségek. Tehát itt egy 6 lane road van, és még ez a szélesség sem volt elég. Hogyha stacked roadot akarok, akkor lehet, hogy egyszerűbb, hogyha csak simán felemelem. És így már működni is fog. Így nem lesz látványos a híd, viszont annál inkább használható lesz, hogyha későbbiekben majd fölé is fogok építkezni, márpedig valószínűleg ezt nem lehet majd elkerülni. Az egészen biztos, hogy a körforgalmak segíteni fogják az áramlást. Nagyon jó, hogy ezeket ilyen könnyen be lehet építeni már a játék kezdete óta, és ők azért vannak ennyien, mert gyakorlatilag ez egyetlen egy főút, ahol rendesen el tudnak menni. Ezek a csatornák persze szépek, de ugyanannyi macera meg probléma is van velük. Illetve máshová is beépíteném még a bicikliutakat. Ezeknek a bicikliutaknak van valamennyi forgalomcsillapító hatása, illetve a bicikliseknek is, de azért azt tapasztaltam, hogy nem csoda gyógyszer, ez sem, tehát egy kifejezetten biciklis városban is ugyanúgy be tud dugulni a forgalom, ami viszont jó, hogy lehet a bicikli utakat és a buszsávokat kombózni, méghozzá sokkal egyszerűbben, mint a CS1-ben. De itt lehet látni, hogy az átmenő forgalom miatt iszonyatos dugulás van, úgyhogy ide fölhúzunk egy stacked roadot, és akkor azt a mini vidám parkot, amit ígértem, majd valószínűleg ide fogjuk megépíteni. Kezdjük akkor a stacked roaddal. Most jöttem rá, hogy ez így nem fog működni, de hogyha nem megy fönt, akkor akár mehetne ez lent is. Próbáljuk meg egy alagúttal, hát ha úgy jobban fog ez a dolog működni. Ide mellé be tudok húzni egy alagutat, és ha elegendően mélyre építem, akkor működni fog ez.
annyi a titka, hogy nem szabad azonnal áthúzni a vizen, hanem meg kell próbálni szakaszosan megépíteni, és akkor engedni fogja. Építünk egy olyan víz alatti alagutat, ami akár messzebbre is el tud menni, mondjuk ide az autópályába is be tud csatlakozni, meg kell trükközni őkelmét, mert különben nem fogja engedni, hogy lehetőleg itt is tudjon kapcsolódni, meg a többi útnál is tudjon kapcsolódni. És így tovább, majd ez még tovább tud haladni a városnak a másik részére. Itt nem nagyon lesz csatornahálózat, lehet, hogy ide majd kialakítok, de lehet, hogy itt már teljesen más jellegű lesz majd a város. Jöhet a kereszteződésnek a megépítése, viszonylag egyszerű a dolgunk, hogyha így egy kicsit megtekerjük, akkor realisztikusabban néz ki. Egyenesen is meg lehet építeni az intersection-t, de így kanyarban jobban néz ki. Itt kéne még az autópályánál egy lekanyarodási lehetőség. Ilyenkor, hogyha az emberek nincsen térlátása, mint például nekem, akkor célszerűbb a másik irányból elkezdeni megépíteni a dolgot. Igen, mert ez itt nagyon mélyen van. És ennek következtében nagyon hosszú rámpa is kell, és ha a másik irányból már megépítettük, akkor már lehet változtatni rajta. Az irányt azt nagyon egyszerűen meg lehet változtatni. Egy jó hosszú rámpa lett, de a dolog működik, ettől függetlenül. És meg is van a kapcsolat. Természetesen össze kell kötni a főúttal is, hogy használatba is tudják venni. És akkor ezt még tovább lehet vinni, itt a Dumptonnak a szélén. Itt valószínűleg úgyse fognak jönni hajók, kicsit le kell csökkenteni a farmnak a területét. Az épületek persze így dinamikusan változnak. Reméltem, hogy sikerül megmenteni azt az üvegházat, de hát majd újra épül. És akkor még itt vinném tovább az egészet. Arra egyébként kíváncsi lennék, hogy a farm fölött el lehetne vezetni, de mondjuk talán nem szívesen tenném, mert az eléggé randán néz neki. Úgyhogy maradjunk annyiban, hogy ide beépítünk egy ilyen körgyűrűt. Így épül az új M0-ás, és akkor már figyeljünk a szegélyekre is. Még itt ezt egy kicsit le lehet sorjázni, és így már egészen jól fog ez kinézni. És ez egy jó nagy kapacitású út, remélhetőleg ki is fogják majd használni. Mert elvileg így elég gyorsan el lehet jutni az egész városban, és majd itt mehetünk tovább ebbe az irányba, hiszen ez tényleg egy hatalmas térkép, és elég kicsi az a rész, amit nem lehet beépíteni. Nézzük akkor ezt a mini vidámparkot, amit ígértem. 2 darab területet fogok kisajátítani. Megcsináljuk rögtön a csatornát. Nekem ez mondjuk kihívás, hogy egyenes vonalakat tudjak húzni. De azért próbálom megtenni, ami tőlem telik, hogy ezek tényleg egyenesek legyenek. Igazából az egész csak annyi, hogy a level terrain-t kell használni, és azzal kell kiterjeszteni a csatornának a méretét, akár 50%-os, vagy akár nagyobb erősség is használható, a méret pedig teljesen tetszőleges,
de mondjuk ez az 50-70 a legkisebb, ami itt működni tud. Ugyan itt 50-es a lépték, de akármilyenkorát meg tudok adni, tehát hogyha mondjuk én 120-asat szeretnék, akkor az se probléma. És hogyha nem jönne eléggé a víz, akkor az lehet a megoldás, hogy egy kicsit nagyobb tömeget nyomatunk be neki, akár így mélyebben is tud működni az egész. Most ezt is kiszélesítettem, de igazából nem baj. Így is jó lesz ez. Próbálom egyenesre kihozni ezt a történetet. És így már, hogy mélyebb az egész csatorna, mindjárt el tud jutni a víz is ide. És akkor ez lesz majd a mini vidám parkunknak a színtere. Természetesen azért húzzuk be mindenhova a vízi utakat. Nem biztos, hogy használni fogom őket, de abból a szempontból mindenképpen jók, hogy ha használni kell őket, akkor van rá lehetőség. Használjuk a Bridges and Ports szegélyezett utat, próbáljuk meg rögtön szegélyesen megépíteni, és mindenhol látszik most már a szegély. Kisebb fazonigazításokat természetesen még lehet csinálni, hogy teljesen látszódjon a mólónak a szintje. Itt a főút, ezt nyugodtan be lehet küldeni, akár a parknak a szívébe is. Megnézem, hogy lehet-e ezzel a híddal valamit kezdeni, de úgy tűnik, hogy nem engedi. És ilyenkor, hogyha nem engedi, akkor az a megoldás, hogy el kell vékonyítani a víziutat. Így most már engedni fogja. Ez egyébként mindig egy érdekes kísérlet, hogy mi az, amit enged, és mi az, amit nem. Ugye neki az volt a problémája, hogy a lába nem fér el a hídnak. Nagy nehezen sikerült megépíteni ezt a hidat, amit eddig még nem mutattam, hát baromi magas, tehát ez biztos, hogy akkor egy ilyen szegélyezett úttal kell levédenünk, hogy ne látszódjon annyira természetellenesnek az egész, és ugyanezt itt is meg kell csinálni, de aztán ugye itt majd megint föl kell emelkedni, mert máskülönben nem fogunk elférni, és úgy tűnik, hogy mind a kétszer csak ez maradt megoldásként, hogy így építjük meg. Nem vagyok boldog tőle, de valószínűleg akkor részben ez is magyarázza, hogy miért csak vegyes értékelésű a Bridges and Ports kiegészítő. Nézzük akkor a Bridges and Ports-szal elérhető parkokat, ezek mind a nagy parkok között találhatóak, sokfajta park van, tehát van itt nekünk Ugrálóváros park, van itt nekünk körhintás park, másik fajta körhintás park, Parkside Café, olyan, ahol enni lehet, Pavilon restaurant, szintén enni lehet, csak elegánsabb körülmények között. Van egy ilyen elátkozott házpark, nem bírok szabadulni a gondolattól, hogy valószínűleg ezt azért tették bele, mert a Bridges and Ports az a Halloween időszakban jelent meg, illetve található itt 2 darab óriás kerekes park is, kisebb is és nagyobb is, valamint egy nagy világítótorony, de a világítótorony az megtalálható a turista attrakciók között is, tehát itt van egy igazi Old Lighthouse, ez viszont már unique building és 800 000-be kerül. Mivel parkról van szó, azt gondolom, hogy legcélszerűbb talán, hogyha a gyalogutakat használjuk, és megpróbáljuk majd ezeket úgy elosztani, hogy ne legyenek túl zsúfoltak ezek a parkok. Persze a fák azok nagyon sokat fognak segíteni.
Az egy nagyon jó dolog, hogy most már vannak ezek a gyalogutak a játékban, mert ezáltal lehet akkor nagyon jó parkos részeket kialakítani. Most az jutott eszembe, hogy ez egyébként itt tök természetellenes, tehát akkor maradjunk annyiban, hogy ezt megépítem végig így, és ide csinálok majd egy lehajtót, mintha csak autópálya lenne. És ez viszont már működhet ilyen kicsi autópályaként, de akkor kimértem, hogy 24 méter és 71,4 méter. Ugye 71,4-et be tudom-e tartani, az nem biztos. Sőt, nagyon valószínű, hogy nem. De azért nagyjából talán sikerülni fog. Ez is az a baj, hogy nagyon-nagyon magasan van. Próbáljuk meg akkor fordítva megépíteni. Így már jó. És így akkor meg is vagyunk vele. Innentől kezdve tudnak jönni ebbe a vidámparkba. Kezdjük akkor el az építkezést. Ezek a parkok 20 000 és 80 000 pénz között érhetőek el. Próbálom őket ötletszerűen letenni, mindegyikből egyet-egyet, illetve ide majd másfajta létesítményeket is le lehet rakni. Természetesen a vízzel meg az árammal rögtön probléma van, hiszen mint tudjuk, csak mindig elfelejtjük, a hidak nem továbbítják automatikusan a vizet és az áramot, de most már ez így akkor rendben van. Ezeknek a kapcsolódását meg lehet építeni, csak egy picit ügyeskedni kell hozzá, mert elvileg most már erre figyelnek, hogy lehessen valódi kapcsolatot építeni, de célszerű a snapping funkciót kikapcsolni. Ja, és míg el nem felejtem, majd a bicikli utakról is gondoskodni kell természetesen, de talán külön biciklis hidat ide is lehet majd tenni, hogy biciklivel is meg lehessen közelíteni ezt a városi parkot. Van ez a kicsi óriás kerék, ezt mondjuk akkor ide fogom tenni. És az egészet majd a végén persze be fogom fásítani, mert hát fákkal minden jobban néz ki, ezt tudjuk. Illetve majd pár commercial buildinget is így ötletszerűen megpróbálok ide tenni. Kérdés, hogy mekkora lesz rá a kereslet. Szerencsé, hogy itt még beépül a Waterfront épület, mert volt olyan városom, ahol nem akarja a Waterfront épületeket megépíteni. Egyébként eredetileg a Bridges and Ports-os készítői ezt annak szánták, ezeket a parkokat, hogy a kikötői negyedbe lehessen fölépíteni, lévén, hogy a kikötő meg a vidámpark az egymással összeköthető fogalom, de én úgy gondolom, hogy önállóképpen is teljesen jól működik, és most ezt próbálom itt megvalósítani. És természetesen mindezeket majd ki lehet egészíteni leisure venues-ös tartalmakkal is, hiszen a leisure venues-nek nagyon sok olyan épülete van, amely szabadidős rekreációs épület, különösen majd, hogyha elérjük a 11. meg a 12. szintet. Most egyelőre talán mondjuk a sörfőzde, vagy egy exkluzív nightclub az, ami ide letehető. Ha azonban ilyet építünk, akkor úgy látom, hogy arra azért nagyon kell vigyázni, hogy ne túlságosan sok legyen a commercialoknak az aránya, mégpedig azért, mert nem tudni, hogy mekkora kereslet fog erre itt mutatkozni. És természetesen nyugodtan lehet parkolókat is beépíteni, nyilván a kisebbeket részesítjük előnyben, így első körben, ezekből viszont többet is le lehet rakni. És igen, még ezt az elátkozott házat, ezt nem raktam le, már maga az út is, ahogyan kapcsolódik, mutatja ezt, hogy nem mindennapi létesítményről van szó,
folytatom akkor ezt a vakis út elrendezést, nekem ez most így megtetszett. Világító tornyot azt elvileg bárhová lehet rakni, de hát leginkább azért ez a parton fog érvényesülni. Többfajta világító tornyot is kaptunk a Bridges and Ports kiegészítővel, tehát van kicsi világító torony, normál, illetve nagy világító torony, és az egyik világító torony az felszerelhető toldalék épületekkel is, de azt szerintem már majd csak a turista attrakciós lesz, akár étteremmel, illetve akár múzeummal is bővíteni. Egészen vidékies tengerparti hangulatot sikerült ide varázsolni, és akkor még a szélmalmok azok nem is kerültek terítékre. Úgy látom, hogy nagyobb részben itt tölgyfák vannak, na akkor ezzel azért óvatosan bánjunk, hogy mondjuk ráeresztünk csak egy 35%-ot, befásítjuk szerte ezt a szigetet, és akkor jöhetnek a szélmalmok is, valamint majd még pár leisure venues-ös épület is. Kettőt első körben lehelyezek, és minél több fajta fával lehet ezt a dolgot megtámogatni. Aztán majd a későbbiekben, ahogyan egyre másra építkezünk, itt majd úgy is le kell írtani ezeket a fákat. Most egyelőre ez még jó lesz, hagyjuk egy picit, hogy pörögjön a pénz, és teremtsük meg ide a biciklis közlekedést is. Akik igazi bicikli fanok, azok már akár ilyen biciklis autópályákat is építhetnek. Itt például, amint engedni fogja magát, persze, hogy nem engedi. Jaj, az anyád! Pedig ez nekem kell, ha a fenét eszik is. Na, akkor gondoljuk ezt át másképpen. Tehát, ide biztos, hogy kelleni fog egy ferry stop, csak akkor ezt eltérítjük, hogy ez elférjen itt, ide jön a ferry stop, majd a későbbiekben, hogy így is meg lehessen közelíteni. Egy, meg még egy. És akkor most próbáljuk meg valahogy ügyesen beépíteni a bicikli utat, amit még mindig nem fog engedni. Nézzünk akkor egy nyitható hidat, hát ha úgy igen. Ez így működni fog, és föl tudom szerelni bicikli úttal is. Ez itt körbe végig mehet bicikli utakkal, és teszünk ide valahova egy nagyméretű bicikli tárolót. Úgy nagyjából ez a szigetnek most a központja, tehát akkor ide lehet akár egy ilyen nagyon nagyot is betolni. Egy. Ez az, ami csak picinek látszik, de valójában 452 bicikli befogadására alkalmas. Vezessük tovább akkor ezt a szerkezetet, így már megvan a kapcsolat is, innentől kezdve jöhetnek a bringások. Menet közben kicsit megváltozott a dolog jellege, mert eredetileg nem terveztem ide lakóépületeket, de aztán rájöttem, hogy jó lenne, hogyha lenne kereslet az itteni kammersáloknak, szóval elkezdtem házakat is lerakni, illetve kijelölni. Ezeket meg lehet építeni úgy, a Mediterranean Heritage-nek az épületeit, hogy szépen egymásba kapcsolódjanak. Ez ilyen Margit-sziget feeling egy kicsit. Mégis a Margit-szigeten is laknak, még ha nem is nagyon sokan. Viszont elkezdtek jönni az emberek, mert hogy itt lakni is fognak, méghozzá nem is kevesen. Összesen 500-an fognak lakni ezekben a villákban.
Ezek az épületek a Mediterranean Heritage fizetős content creator pack-kel érhetőek el. Eddig még soha nem építettem őket meg így egyben, de most gondoltam, hogy akkor föl fogom használni. Megnézem, hogyan működik. Új signature buildinget sikerült elérni, ami ráadásul egy residentál, akkor ezt föl lehet használni, amely ugyan észak-amerikai, de itt teljesen jól el fog férni. Ami még ide egyébként remekül beépíthető, ez az új óvárosi Mixed Residentál, mert hogy ez ki tudja egészíteni ennek a szigetnek a hangulatát, és próbálok úgy építkezni, hogy a sziget minden részére jusson valami érdekesség, ugyanakkor ne legyenek túlságosan zsúfoltak sem ezek, valamint a fákon is lehet majd némi igazítást végezni. Ez itt viszont teljesen jól működik. Lehet, hogyha ez annyira nem tud megélni, akkor akár le is lehet rombolni, de azért adjunk neki még egy esélyt. Ez nagyon vicces, hogy elmennek ide parkolni, miért itt nincsen elég hely? Ja nem, mert megtelt. Akkor vannak szintén ezek az underground parkingok a holland csomagban. Nem azt mondom, hogy a legszebben néznek ki, de hogyha a szigetnek egy kevésbé szeretem részére rakjuk, akkor már is mindjárt barátságosabb lesz ez itt. Valamint, hogyha akarjuk keverni a szezont a fazonnal, akkor akár a Mediterranean Heritage alapépületeit is föl lehet használni. Meglátjuk, hogy hogyan fog beépülni, illetve hogyan harmonizál európai óvárosi épületekkel. Mindenesetre ezek gyönyörűek. Ide egyetlen egy dolgot nem szabad építeni, az a magas épület. Már egészen szépen meg is telt a sziget. Úgy tűnik, hogy lesz fizetőképes kereslet, és akár ide a sörfőzdét is el tudjuk helyezni. Ez egy nagyon üres tér, ami nem néz ki jól, tehát ezt kéne itt beépíteni normálisan. Ami még jól működhet, az ilyen vízparti vagy vízparti jellegű részeken, az a Leisure Venue-nek ez a Dockyard Lunch Parkja, na és akkor mindennek megkoronázásaként pedig egy kompjáratot is indítsunk be, amely össze tudja kötni az egyes városrészeket, és majd tovább is mehet. Itt van a központi ferry terminál, tehát innét kell majd kiindulni. Ide pedig akár óvatosan, majd nagyméretű irodák is jöhetnek be. Hogyha nem akarjuk ezt a várost úgy túltolni, hogy ide beépüljenek a hatalmas felhőkarcolók, akkor is van erre megoldás. A francia épületekből is vannak high density office-ok, viszont ezek nem olyan bitang nagyok, mint az egyéb high density office-ok. Most meg is fogom mutatni, hogy ez hogyan néz ki, és aztán mindjárt beindítjuk a kompjáratot is erre a szigetre. Itt fog megállni, meg a későbbiekben majd még megállhat itt is. Ezt már most meg fogom csinálni. A későbbiek pedig arra vonatkozott, hogy majd esetleg ezen az oldalon is legyen egy megállója. Oké, akkor create a new line. Egészen eddig a szigetig, és valószínűleg, hogy ha majd terjeszkedik a város, akkor visszafele pedig majd az ellenkező partokon tud megállni. Úgy fogom majd módosítani az útvonalát a kompnak. Tehát itt látható a francia stílusú épületek, hülyén épültek meg, ezt nem mondom, de látható az, hogy nem túlságosan nagyok. Itt viszont ezt most akkor leromboljuk, mert ez nem tetszik így. Ide
inkább kerüljön a waterfront business, mert az normálisan fog kinézni, majd amikor be fog épülni, egyelőre még nem, de majd amikor be fog épülni, akkor már jó lesz, és akkor így lehet majd a francia épületekről, az irodaházakról gondolkodni. És akik nem akarnak gyalogolni, azok mehetnek a kompal. Ez már számottevő utas, 35-en jöttek, és járnak is végre a kompal. Most már kifejezetten forgalmas lett ez az utca. Még esetleg ide is be lehet csalni egy-két mixed rezidentált. Valamint a legutóbbi bike frissítéssel kaptunk nagyon jó városi parkokat, illetve plázákat. Érdemes ezeket próbálgatni, hogy mi az, ami elfér, és ez még inkább erősíteni fogja ennek a szigetnek a szabadidős parkos jellegét. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, ez volt a hétfői City Skylines 2, és ez volt a Bridges and Ports-os tartalmak bemutatásának a záró epizódja. A jövő héten ezt egészen biztosan ígérhetem, hogy egy teljesen új várost fogunk kezdeni, ami egy nagyon népszerű és méltán híres városnak az ihletése nyomán készült el. Ha tetszett ez a videó, akkor ne felejtsetek el feliratkozni, illetve megosztani a videót. Figyeljétek az Andrew City Life-ot, mert hamarosan újabb izgalmas tartalmakat és streameket láthattok. Legyen szép napotok, jó játékot! És találkozunk a következő videóban. Sziasztok!